Üdvözlök mindenkit, szevasztok, itt Weston beszél, és hát eljött végre az első olyan videóm, ahol végre valahára megjelent az Early Access az Ashes of Creationből, és már egy jó 100 órát beleraktunk a játékba, és úgy döntöttem, hogy most már ez az idő szerintem elég arra, hogy így az első benyomásaimat megosszam veletek. Ez a videó nem arról szól, hogy fú, most ítélkezzek a játék felett, egyszerűen szeretném tényalapon elmondani, hogy én mit gondolok arról a 100 óráról, amit eddig a játékban töltöttem. Nem akarlak titeket arról meggyőzni sem, hogy vegyétek meg, vagy hogy semmiképp ne vegyétek meg. Ezt tényleg majd mindenki eldönti saját maga, de hát ha ez a videó majd fog tudni segítséget nyújtani abban, hogy hogyan döntsetek, hogyha még bizonytalanok vagytok ezzel kapcsolatban. Hát kezdjük is az első benyomásokról, miután belépek a játékba. Most pont látjátok is majd a képernyőn, hogy nekem tetszik a menü, tetszik, hogy följön ez az egész. Nagyon jó a zene, szerintem hallatszódik egyébként az is a háttérben. Ezek nagyon elvitték nekem a feelinget. Szerintem jól néz ki ez az egész, ahogy kinéz. A zene, a hangulat szintén nagyon korrekt. Nekem nagyon tetszik a karakterválasztó is. Mert mostanában már szerintem a WoW is hasonló tematikára épül fel. Reméljük, hogy nem lesz sorunk. Szóval jó érzés volt belépni a játékba, eléggé hype voltam rá. Ritkán szoktam hype lenni. De mivel ugye 8 éve készül a játék, és kb. Én 5 éve követtem a történéseit, és azt, hogy én végre valahára leültem a saját számítógépem elé, és ki tudtam próbálni, nekem ez nagy dolog volt. Következő dolog, amiről szerintem érdemes beszélnünk, az pedig a combat, hiszen ez az alapja az egész játéknak. Én jelenleg most full of grafikán játszom, szóval majd egy kicsit rátérünk a grafikai dolgokra is később, hogy arról mi a véleményem. Hopp, egy kis loot. Hogyan is érzed magadat combat közben? Nekem nagyon bejött, főleg az én karakterem, én egy bárddal játszom, ez lehet ranged is, ahogy látjátok. Vagy lehet akár melee is, bár igazából mindegyik karakter szerintem javarészt. Nagyon jók a számok, szerintem elég fluid a játékmenet. Reméljük majd egyébként, hogy az FPS-t javítják majd. Hogy smoothabb legyen. Hogy rosszabb géppel is másoknak sokkal jobb számokat adjon majd ki. Szóval nekem nagyon bejön az, ahogyan felépül a combat system. Szerintem nagyon pörgős. Nagyon jó alapokra van fektetve ilyen szempontból a játék. Az ability-k szerintem látványosak, jók az animációik, nagyon jók a hangok. Bár lehet, hogy ezt csak én egy bárddal mondom, de kipróbáltam egy-két karaktert egy-két szint erejéig, de az is kifejezetten jól nézett ki. Szóval ability, class mechanikák nagyon át van gondolva. Amit tudni kell a játékban, hogy ugye 8 class van benne, és hogyha majd elkészülnek a secondary class választók, akkor az azt jelenti, hogy 8x8 classból, azaz 64-ből lehet majd választani. És na az viszontra nagyon-nagyon kíváncsi leszek, hogy azt hogy fogják megoldani. Mert jelenleg ugye már elérhető a 8 basic archetype-nak hívják itt a klasszokat, és akkor a secondary archetype-ok elkészülésével majd, aminek elvileg az első két secondary archetype majd a tank és a cleric lesz, amit a 2026 első felére próbálnak meg belőni. És ha ott kiválasztod a két class kombináció, vagy a két archetype kombinációból kapja majd meg az ember a saját klasszát. De majd beszúrok egy képet, is fogjátok látni, hogy miről is beszélek. Jelenleg ugye a 25-ös szint a max, és én vagyok 18-as szinten több mint 100 óra gameplay-jel. Valljuk be őszintén, hogy ebből mondjuk 15 óra várakozás, abból meg 20 óra AFK. Szóval azt mondom, hogy olyan 70 óra, 60-70 órám lehet így aktívan a játékban. És még 7 szintre vagyok attól, hogy megjelen a jelenlegi maximális szintem. Úgyhogy az így azt mondom, hogy a progression egy kicsit grindy. Két darab kezdő van a játékban, ahol el tudtok indulni. Van itt egy land, Riverland,
és van egy itt fent a fehér Anvil. Ez a két, mondhatni, hát tér van, ahol játszanak most a játékosok javarészt. A lenti Riverland a régi kezdőhely, ez jóval kidolgozottabb, mint a fenti Anvil kezdőhely. És ami fontos, hogy ebben a játékban nincsenek igazából questek. A lenti Riverlands kezdőhely, ha jól tudom, questekkel együtt, ha egy kicsit grindoltok, olyan level 8-ig visz titeket, viszont az új kezdőhelyen konkrétan 4,5-5 körül már kidob a játék, és onnantól kezdve tényleg azt csináltok, amit szeretnétek. Szóval ez a vovosoknak meg ilyen nagyon, nem tudom milyen MMO-kban vannak még nagyon quest-orientált progress szisztemek, de a WoW ugye tele van velük. Itt ezt meg kell hagyni, hogy itt nem nagyon fogja senki a kezedet, nincsenek nagyon guide-ok se arról, hogy aztán onnantól kezdve neked mit kéne csinálni. Egyébként javarészt, ha adhatunk azoknak a szavára, akik játszották már alfában, még a nagy Early Access Steam megjelenés előtt a játékot, ez egy ilyen mob grind, teljesen level 25-ig, általában vannak elit helyek a térképen, és ott ölitek a mobokat, legyen minél több csillagos, legyen elit, és annál több XP jár érte, úgyhogy hát egy kicsit, ha valami unalmas lehet, akkor az ez, hogy elég grindos a sztori, viszont szerintem annyira jó a combat és a fight, meg az ability meg az egész system, hogy én például nagyon szeretem nézni, ahogy a karakterem kaszabol, ahogy pörögnek fölfelé a számok, nincs is ennél jobb, én millibe szeretek jobban bárdozni, bár nagyon szituáció függő, de milyen menő, amikor így ennyi számot kér, és így pörögnek, és proccolnak a dolgok. Szerintem ez nagyon elviszi arról a dolgot, hogy egy kicsit esetleg a grind az egyébként unalmassá teszi a játékot, mert néha azért az ember lefordul már a székről, de szerintem ki lehet bírni. Főleg ha a saját tempódban fejlődsz. Nem hiszem, hogy mindig mindenkinek speedrunolni kell a nagy tömeggel, főleg, hogy még ugye nem jelent meg a játék, és ezek a minden elért dolog a játékban majd körülbelül egy éven belül wipe-olni fog, és majd újraindul minden elvileg, talán egy évre innen tervezik a bétát, és akkor biztos, hogy wipe-oltatni fogják a szervereket. Szóval eléggé grindos, tényleg nincsenek questek, túl sok, lehet találni egy-egy városban egy-két dolgot, vannak ezek a városon belül, ezek a commission boardok, a New World-höz hasonlóan fogjátok látni, ilyen felkiáltójel, kék felkiáltójel jelük lesz ilyen kockában, azokat lehet csinálgatni, de igazából az XP mennyisége, amit ad, az annyira elenyésző, hogy megölsz 3 elit mobot, és ugyanott vagy, mint hogyha megcsináltad volna azt a questet. A commission boardos dolgoknak igazából az a lényege, hogy kapsz bizonyos ilyen tiketeket belőle eséllyel a városba, amiből majd tudsz vásárolni bizonyos dolgokat, amiből pénzt fogsz tudni jutni, de az majd beszélünk róla inkább egy másik videóban majd. De a következő dolog, amiről úgy beszélnék, az pedig az, hogy mennyire vállalható és élvezhető hosszú távon ez a klassz, amivel mondjuk én igazából a saját klasszomról tudok nyilatkozni. Van-e build szabadságod, vagy teljesen ilyen meta kényszerbe vagy? Mennyire magyarázza el a játék a talenteket, stb. Hát én úgy gondolom, hogy ez a karakter, aki nem tudja, hogy mivel játszan, az mindenképp próbálja ki a bárdot, mert ez egy annyira színes karakter, és nekem lehet pont ezért tetszik a játék, mert bárdal kezdtem el játszani, hogy én lehetek melee damage, én lehetek melee support, én lehetek ranged damage spell, én lehetek ranged healer, én lehetek melee healer is, hogyha úgy gondolom. Tudok tölteni manát, tudok adni damage-et, tudok adni critet, attack speedet, rengeteg CC-m van, lökésem, agró leszedésem, cleanse-em, szóval, hogy tökre rajtam múlik, hogy milyen attól függ, hogy milyen groupban vagyok, hány bárd van ott, vagy hány bárd nincs ott,
van-e esetleg healerünk, vagy próbálja meg én egyedül healelni. Ha van két cleric a csapatban, akik a main healerei a játéknak, akkor átbildelek valami milliorientáltra. Ha olyan mobok ellen harcunk, ahol rengeteg clean van, akkor inkább lehet, hogy rangeből sebzek. Szóval annyira flexibilis a karakter, és annyira nem vagyok leszűkítve egy adott metára, hogy az hihetetlen, és senki nem is nagyon foglalkozik azzal, hogy éppen mit játszom. Általában az egyetlen dolog, amire megkérnek, ha egyedüli bárd vagy, hogy a mana töltés legyen bekapcsolva, ugyanis eléggé mana fogyósak a karakterek legtöbbsége, főleg a cleric, a ranger, a mage és a tank. Igazából a rugók, meg a fighterek, meg a summonerek annyira nem szoktak kifogyni a manából, de ez a másik négy, amit felsoroltam, ezeknek nagyon pörög lefelé a manájuk, és ezzel a mana melody zenével, ami ilyen aurában megy rá mind a 8 party memberre, konkrétan majdnem mindenkit 100% környékén tudok tartani, és így nem kell megállnunk a mob grind közben, és mindenki ott van manán, és nem kell ezzel aggódni. Na de ha már két bárd van, akkor az egyik bárd választhat az 5 melody közül egy másikat, és az egész játék erre épül rá. Nagyon érdekes a játék, ami egy kicsit túlterhelt engem az elején, hogy bizonyos spellek bizonyos effekteket tesznek fel egy adott enemy targetre, és ha az az effekt rajta van a targeten, akkor a következő spelled egyébként csinál valamit, de ha az előző spellen rátetted, mondok most egy példát, és meg is mutatom nektek. Itt van nekünk a Discord Dance, Stagger dolgot tesz rá az enemire. Ez igazából Evasion-t redukál 25%-kal 6 szeken keresztül, a másik staggert tesz fel, akkor ez a 6 szek 15 szekig vihető fel maximum. De nem is az a lényege a staggernek, hogy igazából def CD-t redukál, hanem maga az, hogy ezt staggernek hívják. És itt van ez a spellem, ami egy milli-hour range-ben lévő incappelés. Az incapről pedig tudjátok, hogy ha damage-éri a targetet, azonnal kijön. De ha a targetemen stagger van, akkor nem incappelni fog, hanem 3 szekre stunolni. A stunból viszont már nem fogja kiszedni őt semmi. Mutatom is. Rárakjuk a staggert ezzel a spellel, rám szalad a róka, és kiírta a játék, hogy incap és stun. Egyébként csak incappeltük volna. Szóval ilyen rendszerek vannak a játékban, és ez nem csak a stagger és az incap with stunnal van így egybe, hanem rengetegféle más dolog van. De itt tudunk rakni chillt, tudunk rakni dazed, és akkor arra is ugyanúgy mindenféle dolgot rá lehet proccolni, és így egymásra épülnek ezek a spellek. Elég összetett, főleg amikor van mondjuk 4 spelled, ami rak valamit, és van rá 4 másik spelled, amivel össze tudod kombózni. Szóval elég izgalmas. Nekem nagyon bejön a class rendszer. Én nem is tudom, hogy én játszottam-e valaha MMO-val, ami ennyire összetett volt. Erről csak tényleg áradozni tudok. Maga a class rendszer és az egész játéknak szerintem ez az alapja. Annyira el van találva, és még annyira nincs befejezve. Mármint úgy értem, hogy level 25-ös most a max. Ha jól tudom, 50 lesz a max. És csak 8 klassz elérhető a secondary klasszok nélkül, hogy valami őrültek háza lesz még itt, és annyi kompozíció, annyi tényleg buildet össze lehet majd építeni, és akkor ne is beszéljünk arról, hogy hányfajta weapon van a játékban, és a weaponöknek is talentjük van, bár annyira nincs a weaponöknek túlzottan nagy hatása a játékra. Ők is, a weaponök is, például most én Sword-el játszom ezt a karaktert, itt is látjátok, a Deadly Finisher az a nem tudom hanyadik ütése a Swordnek az autoattackon belül tud rakni bleedet, snare-t vagy woundedot. A wounded heal-t redukál, a snare az movement speedet lassít, és a bleed pedig magától érthetődő physical damage-ből stackelő bleedet rak föl, és akkor itt ki tudod választani, hogy mit szeretnél, és akkor azon belül is, hogyha vannak olyan spelljeid, amik mondjuk ezekre az effektekre tesznek föl valami extra dolgot, akkor a weaponöddel együtt is tudod segíteni a képességeidnek a
procolását, meg az extra effektek felrakását, és rengeteg weapon van, azt hozzá kell tenni, hogy mindenféle class tud játszani, mindenféle fegyvert, szóval nincsen megmondva neked, hogy te mage-el vandozol, te mage-el bowozhatsz is, spellbookozhatsz is, vagy longbowozhatsz is, tökre rajtad múlik, és mindenkinek van melee weaponje, szóval te mehetsz egy H-mésszel, 2H-mésszel, 2H-sword, 2H-ax, dupla dagger, rapier, nem is tudom hirtelen még mik vannak, és igazából hasonlóak egyébként a talentek, az összes fegyveren egy-két minimális eltérés van azon belül, hogy melyik fegyver milyen féle effektet tesz fel a targetra, ütésre, meg itt a végén én még nem tartok, ott nincs annyit fejlettségi szintem a fegyverrel, ugye egyenként kell a fegyvereket is felszintezni, elég egyszer fölhúzni, aztán onnantól kezdve, ha új sword kapsz, akkor már ugyanazon a szinten lesz. Bármikor respeckelhető vagy, bármelyik dologoddal. Ugye vannak a játékban, amit elfejtettem még így a core-mechanikákban lehet dodge-olni, van benne sprintelés, ami szintén a staminádat viszi le, bár ezt annyira én nem szoktam használni bárdal, mert vannak képességém itt csúszásra. Akkor lehet blokkolni, ez inkább tankmechanika szerintem, ami mindenképp ugye a bejövő sebzést redukálod le nem kicsivel, és staminát vesztesz vele. Plusz ugye jó, mert a combatba tudsz weapont is swappolni. Na hát beszéljünk egy kicsit a PvE élményéről. Ugye azt már mondottam, hogy nincsenek questek, tehát javarészt mob grind lesz a játék. És ami nagyon érdekes más játékokhoz képest, hogy a dungeonok nem instance alapúak, tehát nem fogsz belépni egy portálba, ahol egy töltőképernyő után egy másik instance-ba találod magadat, és nem lesznek ott ellenfelek. Itt az egész dungeonözés open world zajlik. Látjátok a térképeken ezeket a kis kék pöttyöket szürke kerettel. Ez valamelyike nagyon picike kisváros, vagy egyébként a nagyvárosok itt láthatóak, minden megyében van egy város, ami éppen teljesen más fejlettségi szinten van a másiktól, attól függően egyébként, hogy hány játékos játszott abba a zónában, mennyire fejlesztették a várost, van-e polgármestere a városnak, az milyen adókat vetett ki, az hogy kommunikál a játékosokkal, a játékosok segítik-e a város fejlődését, stb. De ez megint egy másik téma, talán egy dedikált videó. Amit negatívként tudnék elmondani a játéknak, hogy mondjuk te kijössz itt, vagy a másik oldalt a hegyből, és nem nagyon mondja meg a játék, hogy akkor innentől te mit csináljál. Azt tudom, hogy például itt ez a kezdő, az új kezdő jobb oldala, mert az új kezdőnek két oldala van, és bent választod ki a küldetésben, hogy te jobbra vagy balra szeretnél menni. Egyébként tök mindegy, mert a végén úgyis oda kerülsz ki, ahova bárki más. De hogy ott talán egy quest elmondja, hogy itt a Veinebreaker Mines-ba gyere el, és akkor öljen meg 6 mobot, meg az egyik commission board is azt mondja, itt ebben a picike városba, az outpostba, hogy akkor gyere ide és ölj meg egy-két mobot. Na ez itt körülbelül ilyen 5-6-7-es szintű maximum. Ez a nagyon nehéz egy új játékosnak, hogy ilyen szempontból nem nagyon fogja a játék a kezedet, és erre a készítők azt mondják, hogy azért nem, mert hogy meg akarják adni azt a szabadságot a játékosoknak, hogy ők maguk döntsék el, hogy mit csináljanak. Remélem egyébként, hogy ez az elején fog majd változni a jövőben, mert elég nehéz volt nekem, nagyon sok órámba tellett csak az, hogy a mounttal járkáltam jobbra-balra, és azért mire én itt ezt a pár dolgot itt körbejártam kb. Mounttal, és felfedeztem, hogy akkor ezek mik is, meg dungeonok-e egyáltalán, meg van-e ott valaki, mert ugye nincsen Dungeon Finder még, de szerintem nem is lesz. Addig eltelt 1-1,5-2 óra, és már tudom, hogy melyik kis pici pocket dungeonoknak hívják egyébként őket, hanyas szintű mobokkal rendelkezik, és az zavaró volt, hogy nem tudtam, hogy nem írták oda, hogy nem tudom, itt van ez a Search Conduit 7-8-as szintre ajánlják, vagy a tetején lévő oldalt, ha följössz, akkor meg 10-es mobok vannak, szóval ezekre mind neked kellett rájönni,
vagy hogy nézed az LFG chatet tudod nézni, és ott hirdetgetnek, de ott is mindenki már magától érthetődően írja, hogy OK, vagy ROS, vagy, vagy, ö, vagy bármilyen rövidítés, és azt se tudod, hogy ez most mi, meg hogy hanyas szintűnek kell legyél, szóval egy új játékos nagyon el van veszve, és nem hiszem, hogy mindenki annyira mondjuk kitartóan aktív, mint mondjuk én, aki leül, és akkor azt mondja, hogy jó, akkor én nem olvasok utána, nem nézek YouTube videókat se, hanem akkor megpróbálok rájönni egyedül. Szóval ez elég nehéz volt. Na de visszatérve arra, hogy Pocket Dungeonök is open world, ez azt jelenti, hogy odamész, ha ott van csapat, beinvelteted magad, egy grup egyébként 8 fős. Ez lehet, hogy az elején ijesztőnek tűnik, de szerintem ez egy sokkal jobb koncepció, már csak azért is, Erik barátom mondta meg a tutit ezzel kapcsolatban, hogy a WoW-ban ugye 5 fős egy group, kell egy tank, egy healer, 3 DPS, tehát 3 DPS-re kell egy tank és egy healer. Na itt, ha ezt kiszámolod, akkor itt elég egy heal, egy tank a 8 fős csoportba, viszont az a csoport 6 DPS tud elvinni magával, szóval 6 DPS-ként kell egy tank és egy healer, és így is hiány van belőle a healerből és a tankból, maradjunk annyiban, de valahogy így több DPS tud létezni egy és ugyanazon világban kevesebb tankkal, szóval ez így jó. Ez így jónak tűnik szerintem. És ami másik, majd megyünk át a PvP-be, hogy így, mivel open world, így majd bárki meg is fog tudni támadni titeket, de most ezen ezt adjunk előre. A nehézségei ezeknek a dungeonöknek, én azt mondom nektek, hogy például itt a Mines ugye mondtam, hogy 5-6-os szint, semmi extra, akár szólózol egy mobot, akkor átjössz ide itt a Search Conduitba, hogyha éjszakon kezdesz, vagy ide, ez 7-8. Itt azért már, ha bemész a bányákba, általában nem is azzal van a baj, hogy nagyon nehéz megölni egy mobot, hanem azzal van a baj, hogy elég gyorsan respawn, és hogyha nem szalad a 8 játékos együtt előre, akkor nagyon hamar be tudtok húzni respawnokat, és akkor abból van a wipe. És ez nagyon sokszor előfordul, és akkor mindenki rohan fejetlenül, mint a csirkék, és az úgy nem jó. Mert ugye, ha itt meghalsz, akkor XP hátrányba kerülsz, most láthatjátok, én is tegnap meghaltam kétszer, mielőtt kilogoltam, és egy halál 18-ason most már ilyen 18.000 XP dettet jelent, ami azt jelenti, hogy én nem fogom elveszteni a 18-as szintemet, csak ahhoz, hogy újra XP-t kapjak, ahhoz 35.000 XP-t most vissza kell szedjek, hogy újra elkezdjek előrébb és előrébb jutni. Ha esetleg Cleric éleszt fel téged, egyedül a Cleric tud feléleszteni, akkor egy picivel csökken a XP detted, amúgy, de nem tudod elkerülni, hogy ne kapjál XP dettet. Szóval azt mondom, hogy az első 10-12 szint dungeonökben nem vészes. Én most ugye itt vagyok lent éjszakon, itt azért már a Remnant of Cephilionban vannak komoly mobok, én nagyon durván büntet már a mechanika, nagyon okosak a mobok, azt kell, hogy mondjam. Itt például a Daragal Estates-ben vannak kicsi non-elite mobok, amik stunolnak, silencelnek, hiába húzza be a tank például a mobokat, ugyanúgy a healereket fogják silencelni non-stop. Elképesztő okosak, jóval okosabbak, mint a WoW-ban voltak a mobok. Szóval nagyon-nagyon büntetnek, jól fókuszálnak, jó targeteket idegesítenek. Ez nem az a game, ahol egy helybe állsz és csak nyomod az autótakot, hanem itt azért tényleg aktívan mozognod kell. Főleg, ha milli vagy, milliként jóval nehezebb a játék. Mert vannak itt azért olyan mechanikák, ahol ha beleállsz a frontába, akkor instant haltál, és mondjuk most 18-as szinten megölsz egy nagy elitet, 8-as gruppal, kapsz 4-5 ezer XP-t, ha szerencséd van, de ha meghalsz, meg mínusz 18 ezer, szóval nem éri meg meghalni. Úgyhogy nagyon oda kell figyelni. A lootról egyébként annyit, hogy én mivel éjszakon kezdtem, itt éjszakon, mivel ez egy új terület, így nem nagyon estek lootok, eléggé loot hátrányban voltunk. Viszont azt mondták, hogy akik itt kezdtek Riverlanden, itt azért jóval több loot esik. A questek is egyébként adnak egy viszonylag aránylag jobb gírt, mint a kezdőgír, és azzal azért el lehet lavírozni 12-ig, aztán itt is egy picivel jobban esik a loot lent, én azt vettem észre.
Viszont vannak specifikus bosszok, specifikus helyeken, akik mindig ugyanazt a lootot dobják, nekik elég nagy respawn idejük van, általában 15 perc. Azokat, ha tudjátok, akkor érdemes megölni, bár hogy ezeket honnan lehet megtudni, az egy nagyon jó kérdés. Nincs túl sok guide a játékról YouTube-on, azt vettem észre, úgyhogy én most, amiket nektek mondok, én tényleg szinte egyetlen egy videót nem néztem végig, mindent magamtól próbálok rájönni. Úgyhogy ez is egy, ha szeretitek a kihívásokat és így felfedezni egy új játékot, akkor ez egyébként mindenképp nektek való. De ha meg szeretitek, ha a szátokba rágják a dolgokat, akkor meg semmiképp nem javaslom. Most így a videó közepén így belöktem egy ilyen kis infót, morzsát nektek. Na jó, menjünk akkor a PvP-re, ha már a Open World Fight sok, a Pocket Dungeon-ök is Open World működnek. Nem rossz PvP-zni, számomra egy picit egyébként lehet, hogy az FPS, alacsony FPS miatt is néha érdekes érzés. De például, ha látjátok, itt van ez a 17-es srác, 4 darab egységbárban áll a HP-ja. És nekem az, ami engem nekem picit olyan furcsa és szokatlan, hogyha elkezdem burstölni, akkor nem úgy megy le, ahány damage-et beleraktam, hanem ha elérek a HP-jának az 1/4 eltűnik, akkor egy bár eltűnik. És nem tudod pontosan soha, hogy mennyi kell még bele, hogy hány százalékon lehet. Ez lehet, hogy direkt van így, lehet, hogy nem, lehet, hogy szerver oldalról ez így nem tudom, egyszerűbb. Nem tudom a megoldását. De ez nekem fura volt, és még mindig fura egy kicsit. Viszont PvP-zni szerintem hasonlóan jó élmény, mint New World-ben volt. Talán a New World egy picit smoothabb volt az élményben, hiszen az már egy kész játék volt. Bár az ottani bugokat ítélve talán bátran lehet mondani, hogy nem biztos, hogy az egy kész játék volt, csak annak volt csúfolva. Bár mostanában már azt mondták, hogy egész jó állapotban volt. Úgyhogy a PvP élmény is jó, szerintem még egyébként nem vettem túl sokban részt, egyedül próbáltam egyezgetni nagyobb szintű játékosokkal, volt, hogy nyertem, volt, hogy kikaptam. PvP-n, ha meghalsz, ugyanúgy XP, szóval ez eléggé high risk és no reward, mert a PvP igazából jelen esetben még nem nagyon vettem észre, hogy járna valami azon kívül, hogy kilootold a másikat. Ugye, ha halsz, akkor nem az itemjeidet veszíted el, hanem a materiálzsákadban lévő matik fognak kidroppolni, és ezeket veszíted el elsősorban. Az itemjeidet csak is kizárólag akkor veszíted el, hogyha olyan játékost ölsz meg, aki nincs kombatant állapotban PvP-re. Ez egy nagyon érdekes, lehet, hogy erről majd lehet, hogy bedobok egy képet, de most így nagyon gyorsan megpróbálom elmagyarázni. Van egy gomb, amivel be tudod nyomni, hogy PvP force flaggeld magadat. Ez azt jelenti, hogy ez a játékos készen áll arra, hogy másokat bántson. Ezt vissza tudom kapcsolni. Na most én most sem vagyok PvP-be, de mivel ezt bekapcsoltam, bárki megüthet. Aki engem megüt, az... Én most hívjuk ezt a státuszt non-kombatantnak, mint ahogy a játék is hívja. Ha engem megütnek, az a játékos kombatant lesz, azaz lila színű kis kard jelenik meg a neve mellett, és piros targetolhatóvá, üthetővé válik a spelljeim által. Ha én visszaütöm őt, akkor leszek én is kombatant. Ha nem ütöm vissza és ő engem megöl, elveszítem a materiálomat, viszont akkor az ő státusz a kombatantról Corruptedre megy, a Corrupted státusz pedig nagyon rossz, mert akkor onnantól kezdve halálonként veszíted az itemjeidet is, és egy bizonyos stack debuff kerül rád, ami minden egyes ölés után egyre nagyobb és nagyobb értékeket ölt, azt hiszem nem tudom hány stack a max, talán 10, és az lassabban fogsz futni, kevesebbet fogsz sebezni, és ez rajtad marad. Meg kell ölnöd nem tudom hány millió mobot, hogy ez lekerüljön, elvileg vannak potik, amikkel ezt azt hiszem le tudod szedni, de ebben nem vagyok most biztos. Vagy hogyha meghalsz, akkor a meghalásokkal is veszíted azt a Corrupted státusz stackjeidet, szóval nem ajánlatos. És minél nagyobb a stacked, már a végén elvileg azt hiszem 90%-os move speed lassítás lesz rajtad. Ezzel próbálja egyébként a játék elkerülni azt, hogy mondjuk nagy szintű kicsiket öljön például.
Ami viszont fontos, hogy vannak specifikusan PvP zónák, mint például ez is. Ez a Lawless PvP zóna, ide amint beérsz, kombatant lilakardá változol, és itt lehet ölni, és itt nem lesz gond. A kombatantot öl meg, az sem gond, ugyanúgy tudod lootolni a materiáját a halottnak, de nem leszel belőle corrupted. Szóval ez a rendszer, nem tudom, hogy nektek ez tetszik-e vagy nem, szerintem egyébként nem rossz, majd meglátjuk, hogy tényleg nagy üzemben ez hogy fog működni. Ilyen szempontból akkor így ki is beszéltük, hogy miért fair a fight, és hogy milyen a genkelés, nem igazán van. Corruption rendszer első benyomásaimról így igazából ennyit tudnék elmondani. Én egyszer voltam corrupted, egy stacken megöltünk egy embert, aki éppen vitt egy csomagot egyik városból a másikba, ez is egy külön videó téma lesz majd szerintem. És akkor én ott megöltem a mountját és corrupted lettem, amit nem tudtam, de ugye nem ütött vissza a játékos, szóval igazából így jártunk. A legtöbb kritikát kapott oldaláról a játéknak szerintem. Az FPS, a lag és a szerver stabilitás. Ugye az első 2 nap óriási sorok voltak, plusz ugye meghalt a teljes weboldaluk, mert minden új játékosnak meg kellett, hogy össze kellett, hogy kapcsolja az Ashes akkuntját a Steammel, és ezt egy napig nem lehetett megcsinálni. Utána pedig óriási sorok jöttek, természetesen mindenki ugyanarra a szerverre ment, aztán később beraktak plusz egy-egy szervert, hogyha jól tudom. De azt 2 nap után megoldották, cserébe utána azért csúcsidőben eléggé laggos volt a játék, bizonyos területek eléggé laggoltak. Egyébként az FPS most így, hogy itt vagyok kint, full-on játszok, 60-70 FPS-t ír, de azt hozzáteszem, hogy én pörgetem neki ezt a új AI Frame Generation-ös cuccot, egyébként 120 FPS-en van, csak ha ezt valamiért bepipálom, akkor kevesebbet ír, de egyébként ugyanúgy megvan az a 120 legalább. Aki tudja, mi ez a Frame Generation, annak nem kell bemutatni, aki nem tudja, annak fölösleges, mert én sem nagyon tudom elmagyarázni, csak hogy az AI valahogy 2 FPS közé generál egy harmadikat ingyen, mert hogy a videókártyád ezt tudja, ez ilyen Nvidia-s cucc. Nem néz ki szerintem annyira ocsmányul a játék lovon. Én inkább arra megyek rá, hogy élmény és hogy jól fusson, mint hogy szép legyen az, amit látok. De van akik azért a mostanában streameltem azért egy jó 9 napot, elég sokat, de mondjuk a fölrakjuk ultrára a játékot, jóval le fog esni az FPS-ünk, de viszont azért szerintem a látvány már elég szép lesz. Csak hát ehhez azért kell már egy ilyen atom erőmű. Szóval elég, szerintem szép. Jól néz ki a játék. Ha ezen még tudnának majd egy kicsit jobban optimalizálni, egyébként Unreal Engine 5-tel fut majd a játék. Ha jól tudom, azért a Battlefield is Unreal Engine-nel megy, és azért a Battlefield-ek gyönyörű graffal, nagyon jó FPS-sel pörögnek. De azért valljuk bőszín, hogy az Intrepid Studios, aki csinálja a játékot, azért ez nem egy akkora cég, mint a Battlefield cége. Azt hiszem most vannak 200-an a cégen belül, akik ott dolgoznak. Azért már nem egy pici cégről beszélünk, de azért még mindig nem egy multimilliómos cég azért. Szóval egy graffal egyébként én rendben vagyok, ha egyszer ez így tényleg jobban fog futni majd ultrán, vagy akár csak médiumon, de hogy azért ez a látvány szép. Szerintem rendben van. Jól néznek ki az animációk, jók a hangok szintén. Valamiért nincs hangja a furujámnak. Ja, várjatok, kikapcsolom a DLSS-t, és akkor úgy még szebb lesz, így akkor élsimítunk is rajta. Viszont akkor így már azért eléggé látjátok, hogy eléggé szaggatnak a dolgok. Na nézzünk egy tűzokádást. Hát azért ez jól néz ki, csak próbálj meg 30 FPS-sel bármit is csinálni ebben a játékba.
Na jó van, ennyit a grafikáról. Csak meg akartam mutatni nektek, hogy nehogy azt mondjátok, hogy szörnyen néz ki amúgy, hogy úristen. Mert amúgy szép, csak hulló. Amúgy nincs is akkora nagy különbség közte, legalábbis az én szememnek. Szóval akkor beszéljünk a szerver stabilitásról még egy kicsit, mert ahhoz is tudok hozzászólni bizonyos dolgokat. Ami nagyon fontos, hogy amikor mondjuk ti játszatok és kilogoltok, ha majd megveszitek a játékot, akkor soha ne a legnagyobb, a legnépesebb megyékbe tegyétek, mert ilyen async problémáink szoktak lenni mostanában, plusz minden egyes megyének külön szerver kapacitása van, ahogy észrevettem, szóval például itt Miraletben általában sor van. Szóval, ha valaki belép a játékba és Miraletben van a karaktere, akkor akár csúcsidőben 150-200 sora is lehet. Én itt lent, New Élába sosem vagyok soron. Szóval általában olyan helyeken logolok ki, ahol a játékosok nagy többsége nincs ott. Ez nem tudom, hogy jó-e vagy nem, de hogyha erre figyelsz, akkor ez így jó. És hát az, hogy néha így kilogoutol bennünket a játék, és akkor így kidob, mert hogy eléggé sokan vannak abban a megyében, ahol mi voltunk, bár ha jól tudom, milyen New Worldben is történt egyébként. Nem tudom, hogy ez jó-e, vagy javítható-e, vagy mi lesz. Nem tudom, hogy ez csak szerver kapacitás bővítése, vagy sem. De voltak ilyen dolgok. Nekem tetszik a UI, én szeretem, ha valami le van tisztulva. Valaki szerint a UI szörnyű, pocsék, fos. Nem tudom, hogy egy MMO-ban milyen UI kell. Minden elérhető, minden tökre átlátható. Egyébként az, hogy milyen a UI, szerintem ez, hogy most berakjanak egy más szint, vagy egy új dizájnt, szerintem ez tényleg ilyen utolsó utáni dolog. Ez nagyon könnyen javítható egyébként, szóval ez emiatt nem kell aggódni. Na hát beszéljünk akkor a játék státuszáról, hogy mi ez az Early Access. Lehetünk-e elnézőek amiatt, hogy az Early Access, és hogy milyen állapotban van ahhoz képest a játék. Azt ugye tudjátok is, a cég is kommunikálta, de ha nem, akkor elmondom, hogy tényleg mindenkit óvaintett a cég attól, hogy ez egy kész játék, ez nem egy kész játék. Úgy volt kb. Marketingelve ez a dolog, hogy te itt most nem azt veszed, nem egy kész játékot vásárolsz, hanem igazából tesztelőjé válsz az alfán belül, és igazából te is alakíthatod azt, hogy ez a játék milyen irányba menjen tovább. Ami, hogyha belegondoltok, szerintem egész jó gondolatmenet, hogy részese lehetsz egy olyan játék készítésének és fejlesztésének, ami majd, ha egyszer elkészül, egy egész jó játék válhat majd belőle. Reméljük, hogy eljutunk majd egyszer ide. Sokan szkeptikusak azzal kapcsolatban, hogy már 8 éve készül, és hogy miért nincs még kész. Ami igazából el tudom fogadni ezt a nézőpontot. Engem nem igazán zavar, hogy most ez 8 éve készül, vagy 16 éve készül, vagy 1 éve készül. De hát csak is kizárólag azért tudjuk, hogy 8 éve készül, mert hogy a Kickstarter projektnek indult. Szóval fogalmunk sincs, hogy például a New World mióta készült. Úgyhogy én ezzel tényleg nem is nagyon foglalkozom. Beszéljünk arról, hogy mi az, ami zavar engem a játékban. Hát igazából a legnagyobb zavaró dolog nekem az az, hogy még nincs... Hogy már jó lenne, ha a készjátékkal játszanánk. Annak nagyon örülnék, szóval... Ez az egy dolog zavar, hogy nincs még kész. De ha el tudtok ettől tekinteni, hogy ez tényleg nincs még kész ez a játék, és mert érezni rajtam úgy, hogy nincs kész, tényleg rengeteg bug van, rengetegszer logoutolnom kell, vagy újraindítani a játékot, vagy lagol, vagy nem tölt be a játék, mert async problémára hivatkozik. Szóval, hogy nagyon érződik, hogy a cég most kapja meg ezt az első nagy terhelést a játékosoktól, de remélem, hogy minél több a játékos, annál több info jut el hozzájuk, és annál gyorsabban fogják tudni majd amúgy befejezni a játékot a feedbackekre hivatkozva. Nem is tudom, hogy mi az, ami egyébként engem zavar. Nem tudok ilyet mondani. Én nagyon megbocsájtó vagyok, és nagyon kitartó, és nagyon, hogy mondjam, nagyon ragaszkodó vagyok egy játékhoz. Aki ismer engem, azt tudja, hogy tényleg a 7 év stream karrierem alatt, amit full-time-ban nyomtunk otthonot, konkrétan Heroes of the Storm-oztunk 5 évig, WoW-oztunk vagy 2-3 évig, és hogy azon kívül
nem nagyon volt olyan játék, amivel hosszabb távon játszottunk volna, szóval ez lehet, hogy csak én vagyok ilyen, de persze engem nem zavarnak a bugok, tényleg nem zavar, hogy néha sorba kell állni, vagy éppen maintenance van. Például most már 2 napja minden este 10 órakor azt mondják, hogy köszi, akkor jó éjszakát mindenkinek, 4 óra maintenance, 3 óra maintenance, szóval ezek engem nem zavarnak. Csinálják a játékot, egyébként az első, nem tudom, 2-3 nap után kijött valami 100 bugot fixáltak az új patch-el, szóval eléggé pörgetik rajta a melót a srácok. Úgyhogy hát meglátjuk, milyen iramban fejlődik. Szerintem 2026 egy ilyen kulcsfontosságú éve lesz ennek a játéknak. Ugye 31 000 volt a peak Steam-en, aki játszott a játékkal. Szerintem ez egy olyan szám, ami kezdésnek nem rossz. Szerintem, ha egy játéknak már van aktív 150 000 vagy 100 000 játékosa, azért az már úgy okés. Persze attól függ, hogy mennyi ember fejleszti és mennyi a költség ennek a játéknak, de hogy így playerek tekintetében az a szám szinte már teljesen korrekt, sőt, itt is szinte mindig van parti, mindenhol eléggé él a világ, mindenhol látsz játékosokat, szóval ez így korrekt. Viszont ami még korrekt, hogy az Intrepid hozzáállása szerintem nagyon jó, folyamatosan élő streameket tartanak rendszeresen a játékról, összülnek a devek, a CEO elég kommunikatív, láttam egy csomó youtuber interjújára elment, és beszélgetett velük, lehetnek neki kérdéseket feltenni. Én még nem nagyon láttam olyan CEO-t egyik nagyobb játékból se, aki leült volna egy 5000 követős youtuberrel, és a játékáról mesélt volna neki, vagy tényleg lehetett volna kérdéseket feltenni neki, hogy mit gondol erről, arról, meg amarról. Szóval ez egy kicsit ilyen családiassá teszi egyébként ezt a céget, meg maga a játékot, szóval ez szerintem korrekt. Nekem ez mindenképp egy plusz. Azt előbb említettem, hogy a patchek azok tényleg most már nem is tudom, harmadik, negyedik napja belépek a játékba, és mindig letöltem az új patchet, szóval és hát a community-re nagyon is hallgatnak. Ezt a játékot nem is igazán szerintem a cég fogja így kitalálni, hanem nagyon hallgatnak arra, hogy a community mit mond, meg hogy mond is, hogy akkor ezt hogy kéne, mint kéne, szóval biztos, hogy lesz impactje a játék jövőjére annak, hogy a játékosoknak mi az, ami tetszik, és mi az, ami nem tetszik. Szerintem a core system, amik most már jelenleg vannak a játékban is adottak, mint például a PvP, én szeretem a dungeonokat, még world bossokon nem voltam, de azok is elég látványosnak tűntek a videókból. Jó benne lenni, jó játszani, nagyon jó, nekem nagyon elég grindos ám, de hogy a crafting system is szerintem nagyon jó, elég összetett, és utána kell járni, el kell olvasni egy csomó mindent, szóval el lehet vele tölteni rengeteg időt. Nagyon dicsérik egyébként, kétfajta phishing is van például a játékban, van egy, ami egy helyetbe afkolsz és csinálja 20 percig, amíg ki nem öl be játék. Még van egy ilyen sporthorgászat nevű szakma, még nem foglalkoztam vele, de akik eddig játszottak és tolják, addig csak pozitívan nyilatkoztak róla. Hát mindenképp a hardcore MMO-soknak tudnám javasolni, mert ez tényleg hardcore grind, sok idő, persze mindenki a saját tempójába játsza, de hogy azért ez nem az MMO, ahol felgrindolod magad 25-re 10 órán belül, ez nem az a játék lesz, úgyhogy mindenképp, hogyha szereted a jó hosszú a grindokat, akkor ez neked való, ha meg nem, akkor igazából nagyon máshogy nem tudsz fejlődni, szóval ez nem biztos, hogy a te játékod lesz. Szerintem egyébként, ha nincs annyi időd és casual vagy, akkor is el lehet játszani. Látok itt egy csomó játékost, aki tökre le van maradva, még akár hozzám képest is szintben. Mindenki megtalálja a társaságát. Persze akkor nem te leszel a legjobb klánba, aki uralja az egyik várost, és PvP eventeket csinál, bla bla bla, hanem tényleg egy kisebb casual csapat tagjaként is ugyanúgy el tudod élni a játékbeli dolgokat. Úgyhogy, de ez inkább szerintem ilyen hardcore MMO-s játéknak tűnik. Mind PvE, mind PvP szinten mind a két ág jó lesz, sőt még az is, aki egyiket se szereti, el tud horgászgatni, felfedezgetni, farmolni, bányászni, fákat szedni,
virágokat, tényleg craftolni, pénzt csinálni a marketbe, craftolni itemeket, szóval annyi mindent lehet benne csinálni, és az a jó, hogy nincs megszabva, hogy mikor hova kell mennél. Szóval megéri-e megvenni a játékot, vagy sem? Az biztos, ha én újra eldönthetném, hogy megveszem-e vagy nem, mindenképp megvenném. Én baromi jól szórakoztam eddig a játékkal. Tökre örültem, hogy egy-két cimborám átjött amerikai szerverre is együtt játszottunk. Én nagyon élvezem. Lehet, hogy majd idővel, ha elérem a 25-öt és már nem lesz túl sok, nem lesz annyi minden benne, és már egy csomó mindent kipróbáltam, akkor lehet, hogy egy kicsit kevesebbet fogunk játszani, vagy egy héten nem 5-ször, hanem mondjuk heti 2-szer fogunk belépni játszani vele. Aztán majd, ahogy jön az új content, és teszik be, akkor az emberek azért újra visszaugranak majd vele játszani. Én mindenkinek szívesen ajánlom, de tényleg csak saját felelősségre. Egyébként most még azt hiszem 26-áig 15%-kal le van árazva a játék, ami azt jelenti, hogy ti Magyarországon 42 euróért veszitek. Azért az 16 000 forint, az nem kevés. A jövőre pedig a várakozás a játékkal kapcsolatban, pedig meglátjuk, hogy hogyan haladnak a fejlesztők, majd ha visszajöttek a karácsonyi szünetből, hogy milyen új contentek, hogyan fognak kinézni majd a secondary archetype-ok, azt szerintem nagyon sokakat foglalkoztat, milyen új szisztemek kerülnek be a játékba, tényleg mennyi időbe telik. Nagyon fontos lesz, hogy a következő 6 hónapban mennyit fog fejlődni a játék. Szerintem ez egy ilyen... Ezt a következő 6 hónapot érdemes figyelni, és nem számít, hogy mi történt az elmúlt 8 évben. Szóval, ja, gyerekek, hogyha megveszitek véletlenül a játékot, akkor a leírásban kérlek benneteket használjátok a referálkódomat. Hálás vagyok érte. Semmilyen money nem kapok én érte. Ha ti esetleg majd egyszer a játék in-game shopjában vesztek valamit, akkor in-game currency-t fogok kapni egy bizonyos százalékban minden purchase után. Ennyi a referálkódnak az értelme. Úgyhogy hát nagyon szépen köszönjük, hogy végignéztétek. Ami tényleg nagyon fontos, hogy ez nem egy kész játék, egyáltalán nincs abban az állapotában, hogy bármilyen másik játékkal össze tudjuk egyébként hasonlítani. Majd, ha egyszer kész lesz, és megjelenik az 1.0 és telerakjuk idővel, na majd akkor utána majd jogosan lehet összehasonlítani bármi mással, mint egy ilyen tesztfázisnak kell értékelni, meg játszani is vele, és én nem hiszem, hogy szabad elvárásokat tenni ehhez a játékhoz. Fölösleges, mert akkor igazából nagyon hamar csalódik az ember. Be kell lépni, jól kell érezni magadat. Ha valami bugos, nem szabad fölhúzni magad. Ha éppen nincsen szerver, akkor nincsen szerver. Szóval ezeken ne húzzátok soha fel magatokat. Úgyhogy nagyon szépen köszi, hogy végignéztétek ezt a videót. Próbáltam csak így összefoglalni a gondolataimat, aztán ez is megint jó hosszúra sikeredett, de hát legalább volt mit hallgatnotok in-game közben. Úgyhogy hát készülök majd még azért Ashes of Creation videókkal. Úgyhogy mindenkinek kitartást, boldog karácsony, boldog új évet így a 2025-re. Úgyhogy találkozunk a következő videóban. És egyébként streameken is vagyok. Azt is a leírásban eléritek, ha bármi kérdésetek van, gyertek oda nyugodtan, úgyhogy mindenkinek pacsi, szevasztok! Csá!